amikor megindult a germán népvándorlás délfelé, elkezdődött a nyugat-római világbirodalom bomlása. Róma, az egykori főváros készen állt a védelemre. A levert római légiók maradványai menedéket kerestek falai között. De Teodorik király győzedelmes gót serege egészen a város kapujáig követte őket. Végre Róma. A gótok jövendő fővárosa, királyom. Nem Hildebrand, csak egyik helyőrségünk. A háború tűzcsóvái ne borítsák lángba a várost. Mi Rómával békét kötünk. Csak ha a mi zászlónk leng Róma fölött. Ne sértsük okszalanul a rómaiak büszkeségét. Elég nekünk, a helyőrséget hagyunk a városban. Egyetlen gótot sem áldozok Róma megalázásáért. Ravennába! Teodorik meghódította Itáliát és megalapította a gótok nagy királyságát, amely az Alpoktól Nápolyig terjedt. Székhelye Ravenna volt, míg a kelet-római birodalomé Bizánc, a későbbi Konstantinápoly. A bizánci birodalom szövetségben állt Itália meghódítójával. 32 éven át tartott a béke, amíg nagy Teodorik élt és uralkodott. De egy éjszakán Ravennában elkezdődött a tragédia, amely a gót királyság összeomlásával végződött. Hildebrand, a kardomat. A gótok birodalmam sorsáért, a gótok népének együtt kell maradni, a birodalom egységét ne bontsa meg áldász viszály, ezért trónom örökösül. Pater noster, quias in celis, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos domittibus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, nos a malo. Amen. Itália uralkodója halott. Itália urának végakarata, hogy a gótok birodalma egységes maradjon. Ezért csak egyik leánya viselheti a koronát. Én vagyok az. És fontos hírem van számotokra. Nagy Teodorik, a gótok királya, Róma védelmezője, halott. Nem annyira szomorú. Ennél jobb hírt nem is hozhattál volna, Cöpögész. Teodorik valóban bölcs és igazságos volt, és nem kevésbé jámbor. Csak azt róhatjuk bűnéül, hogy sokáig élt. Az utódja nem fog ilyen bűnbe esni. Megsemmisítjük a barbárokat. Rohamozzuk meg a gót helyőrséget. Cetegusz, végre itt az alkalmas idő. Ezt az alkalmat ki kell használni. Nem támadunk, barátom. Még nem. Bölcsen várakozni, ezt kell tennünk. A harcnak még nem jött el az ideje. De föl kell készülnünk rá. Bizáncba hajózom, hogy tanácskozzam Justinianus császárral és hitvesével Teodóra császárnéval, de mindenek előtt a nagyhatalmú Narcesszal. Amíg nem szerzünk jogot fegyverhordozásra, addig meg kell férnünk békében a gótokkal. Ahhoz, hogy új erőre kapjunk, szükségünk van Bizánc segítségére. És ha megint erőnk teljében leszünk, a tengerbe kergetjük Róma barátait és védelmezőit. Más nem is érdemelnek. Ez a cél vezérel minket. A szabad Rómáért.
Rómáért. Rómáért. Rómáért. Én vagyok a gótok jog szerinti királynője, és nem mondok le a trónról sohasem. Én épp hogy kevésbé testvér. Ehhez még a koronatanácsnak is lesz szava. A tanács engem fog királynővé koronázni. Arra ugyan várhatsz. A koronatanács tagjai a barátaim. Egy sincs köztük, aki elvitatná jogomat a koronához. Egyetlen egy sem. Óvni szeretnélek. Óvni teljes jó akarattal, Matasvinta. Mert ha utamba állsz, vagy veszélybe akarod sodorni népemet, el kell felejtenem, hogy a testvérem vagy. Teodori királyunkat még el sem temettük. Leányai már is civakodnak a koronáért. Szentesküvésre hívtalak ide benneteket. Az osztatlan birodalomért. Örökre. Úgy legyen. Erre áldozzuk egész életünket. Esküdjünk, barátaim. Esküdjünk, hogy mindent feláldozunk. Házunkat, családunkat, minden vagyonunkat és életünket. Az egységes gót birodalomért. Esküdjünk, barátaim. Teodorik kardjára. Esküszöm. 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 Tisztelném annyira a gót király halálán érzett őszinte gyászodat, még inkább kimutatnám örömömet, hogy Róma legjelesebb polgárát láthatom vendégül. Mielőtt Justinianusszal tanácskoznék, veled akarok beszélni, Narses. A barátságomat kínálom neked, hiszen érdekeink egyek. Szívesebben látnálak, mint ellenséget, Cetegus. Nem igaz, Kátó? Xenofán, Kátónak bűzlik a szája, adj neki valamit enni, hogy megszűnjék ez az elviselhetetlen szag, de minél előbb. Azon a vigyétek ki, vigyétek innen. Vidd már ki. Éges egy kis tömjént. Pörtelmes itt a levegő. Bár mi ketten egyenlőek vagyunk a szellemi képességek terén, mégis sokkal többet tudok elméletileg a hadvezetésről, mint te a hadvezér. Akkor harcoljon Narses a csatatéren, Cetegus meg a diplomácia harcmezején. Rosszul teszed, ha lebecsülöd az erőmet. Még megtörténhet, hogy mindkét területen szembe kerülünk egymással. Ha az álmaimat követem, akkor soha. Túlzottan céltudatos álmodozó vagy, és ez tiszteletet ébreszt irántod. Te pedig túlzottan bölcs vagy, és ez bennem ébreszt tiszteletet. Az imént közös érdekeinkről beszéltél. Mi versenytársak vagyunk, tábornok. Egy versenydíjra pályázunk. Rómára. Nagyon nyíltan beszélt, Cetegus. Önmagamat csalnám meg, ha nem lennék őszinte hozzá. El kell ismernem igazságodat. Nincs kedvemre a gót zászló. Túl régen árnyékolja már Itália földjét. Jobban illenék oda a császár lobogója. Valóban sokkal jobban vidítaná a szíveket. Parancsolj! Mondd csak, Cetegus, mit jelentsenek ezek a célzások a lobogókról? Azt akarom, hogy egyetlen zászló lobogjon végre a Kapitólium fölött. Római zászló. Ez az én álmom, Narses. Jöjj Rómába szabadítóként. És mint az én ellenségem. Ha, érdekes ajánlat. A Rómáért vívott harcot mi ketten fogjuk eldönteni. Ajánlatom siettetni fogja a kibontakozást. Ebben az ügyben csak ő felsége a császár dönthet. Tökéletesen egyetértünk, barátom. Te vagy Bizánc császára, nemes Narses. De nem az isteni császárné, kegyence. Arról beszél, hogyan akarod megkezdeni a diplomáciai hadjáratot. Teodóra császárnét kell meggyőznöm arról, hogy Bizánc elveszett, ha a gótok továbbra is Rómában maradnak. Nagy érdeklődést mutatnának a gótok a bizánci terület iránt, csak rá kell irányítani a figyelmüket. Tudod, hogy értek a rábeszélés művészetéhez? Meggyőződtem róla, római.
Veled tartok. Én sohasem voltam játékrontó. És az isteni Teodóra császárné kegyesen fogad az éjjel a hálótermébe. Igen, igen, így igaz. Már megemlítettem érkezésedet, drága barátom. Azóta, hogy először találkoztatok Alexandriában, tudtommal nem láttátok egymást. Nem tévedek, ugye? Hírhozóid megbízhatóak. Teodóra császárné képességei az ágyban és a trónon egyaránt káprázatosak. Csak hogy míg szerelmi tudományával sok férfit elbűvölt, addig uralkodási kísérleteit annál kevesebben méltányolják. Kellemes éjszakának nézel elébb. És Róma lesz a haszonélvezője. Nyiss ajtót. Felséges császárné. Bocsáss meg, Cetegusz, amiért ilyen későn fogadlak. Első alkalommal is éjszaka találkoztunk. Óhajtja felséget, hogy emlékezzem rá. Mi felejtsük el azt, amit az egész világ tud. A császár előtt sincsenek titkaim. Justinianus irigylésre méltó. Hitvese a szerelem istennője. És mégis Bizánc császárnéjává tette. Egy istennőnek túl alantas rang. Így van, úrnőm. De Bizánc számára hatalmas nyereség. Te még a régi vagy, Cetegusz. Örömmel látom, hogy felséget sem változott azóta. Így van, Cetegusz. Jól látod. Veszedelmes játék ez, úrnőm. A császár palotájában. Justinianus béketűrő férj. Jámbor és bölcs férfiú. Nagy lelkűen szemet húny egy asszony feszélyei fölött. De szerencsére nagyon is fogékony annak bájai iránt. Megkönnyebbülés ezt hallanom. És a bölcs, előrelátó férfiak mód felett tisztelik a hitvesüket, kívánságaikat éppen úgy, mint a tanácsaikat. Ő felsége a császár kihallgatáson fogad engem. Az holnap lesz ünnepélyesen. Ez itt most nem az. Azt reméltem, kegyeskedsz rá előkészíteni. Cetegus Caesarius, Júlia nemzetségéből. Patricius, római követ. Felséges császár, felséges császárné, Róma üdvözletét hozom. Mindenek előtt a kegyes audienciáért szeretnék köszönetet mondani. Üdvözlégy, vitéz, Belizár hadvezér. Örvendek, uram, hogy jó egészségben látlak. Nekem is ilyen szavakkal hízelget. Ügyes taktikus a mi római vendégünk. Tegnap, mielőtt észbe kapta, minden gondját a vállamra rakta. És részt vállalt az enyémekben. Mi az, ami színünk elé hozott? Mondd el nekünk. Felséges császárom, olyan ügyről beszélek, amely Bizánc és Róma számára egyaránt fontos. Micsoda? A gótok jelentik számunkra a legnagyobb gondot.
Teodorik halála óta nem csupán Rómát fenyegetik, hanem... Úgy gondolod, Rómának és Bizáncnak együttesen kellene? Szövetségünk felséges császárné hasznos szövetség. Igen, Róma látná használt Bizánc a terhét. A veszély még nem közeli. E pillanatban békétlenség uralkodik Teodorik leányai között, amely... Amely azonban véleményem szerint hamarosan eldől. Ezért kell a helyzetet addig kihasználni, amíg lehetőségünk van rá. Rengeteg a tennivalom, tiszteletre méltó Cetegus. Belekezdtem egy új átfogó törvénykönyvbe, valamint egy új templom építésébe. A legnagyobb templom lesz, amelyet valaha is emeltek Jézus Krisztus dicsőségére. Ezért hát nem tudok most mellékes dolgokkal foglalkozni. Törődjenek ezekkel katonai tanácsadóim. Például Narses tábornok, a cselekvezetője. Úgy gondolom, hogy sokkal kisebb haderő is elegendő lesz oda. Valóban így gondolod, hadvezér? A hadvezér semmit nem gondol. Ő mindent biztosan tud. A rómainak pedig kiváló rábeszélő képessége van. Úgy látszik. A császárral mindent megtanácskoztunk. Körültekintően. Íme az elhatározásunk. Nem kívánjuk a gótokkal fennálló megállapodásainkat megszegni, de ha ellenséges magatartást tanúsítanak... Mi is változtatunk eddigi politikánkon. Nem találok szavakat bölcsességed méltatására. Határozatunkra tett megjegyzéseddel az arcátlanság határát súrolod. A mi döntésünk, Cetegus, bölcsebb, mint sem azt felfognád. Jöjj! Menjünk imádkozni. Hiányoltam Matasz Vinta hercegnőt a szertartásról. Légy türelmes, királynő. Adok néki időt. A ma esti koronázási lakomáig, de nem tovább. Így határoztam. Értem, felség. A királynő üzenetét hozom, felséges hercegnő. Számomra is sosem lesz királynő. A koronát tőlem dobta el. És te mit igesz? Egy követ fújsz a híveivel. Én csak azt akarom, hercegnő, hogy a gót királyság egységes maradjon. Semmi többet ennél. Az igazságtalanság talaján megmaradhat-e annak? Mit kíván tőlem a testvérem? Bosszantja, hogy távol maradtál a koronázási szertartásról. Mindjárt kezdődik a lakoma. Onnan ne hiányozz. Nem fogok megalázkodni előtte. Ne hívd ki a sorsot magad ellen. Asszony fejnek súlyos a korona. És te nem születtél férfi feladatra. Szerelemre születtél, hercegnő. Szívedből beszélsz, Vitigesz? Igen, Matasz Vinta. Hiszek a szavaidnak, Róf. A szerelemért egy asszony mindenről lemond. Az uralkodásról, a hiúságról. A szerelem hatalom. Engedd meg, hogy elkísérjelek. A vendégek már együtt vannak. Nagy tiszteletű atyám! Isten áldása legyen veled! Üdvözlégy, Belizár! Meddig maradsz Ravennában? Ameddig felséges császár nem kíván. Remélem, az isteni Teodóra jó egészségnek örvend. Minthogy te nem voltál Bizáncban, nekem bizonyítottad. Ügyes a válasz. Tudja, hová kell céloznia? Uh-huh. Ő felsége a királynő!
Belizár hadvezér. Justinianus őcsászári felségének követe. Cetegus Cezárius, a Júlia nemzetségből, ami szeretett Rómán küldötte. Tiszteletre méltó követek, főhercegek és hercegek, kik a világ távoli részéről is eljöttetek koronázási ünnepségünkre. Legyetek üdvözölve, nemes férfiak. A korona, amelyet viselek, súlyos. Asszony vagyok, és férfiúi kötelezettséget teljesítek. Bízom benne, hogy valamennyien segítségemre lesztek. Hiszem, hogy senki sincs közöttünk, aki megtagadná felség. Köszönöm, Furius herceg. Hazádban, a szép Korzika szigetén tisztelik az asszonyokat. Szavaid bizakodással töltenek el. Annál inkább, mert nagy örömmel látom, hogy szeretett húgom Matas Vinta hercegnő is támogatja céljaimat. Nem is találhatnék alkalmasabb pillanatot arra, hogy egy jó hírt közöljek veletek, barátaim. Matas Vinta hercegnő eljegyezte magát a rodoszi Kürélius herceggel. Úgy akarsz félreállítani, hogy házasságkötésre kényszeríted? Belőlem játszhatod a nagy lelkű királynőt, de kérlek, engem hagyd ki ebből. Én csak ahhoz megyek férjhez, akit magam választok. Tűrj, fékezd magad! Vár, hogy kínoz a bánat. Én sose lássam, mint vernek téged, kit kedvel a szívem. Hogy merészelsz királynőnkhöz ilyen kihívó szavakkal szólni? Szt, én csupán Homéroszt idézni voltam, bátor. Iliász első ének 586. sor. Hephaistosz inti béketűrésre a fehérkarú hérát Zeus ítvesét, aki hozzád hasonló királynő Amalasz Vinta. Kiváló ismerője vagy Homéroszsnak. Ürítsük a serleget királynőnkre. Uralkodjék békességben, felség. Sokáig éljen a gótok királynő. Hildebrand! Itt vagyok, királynőm, ne aggódj. Az őrséget riasztani! A kapukat őrizzétek! Üldözzétek az árban! Őrség! Társas, ahogy bírsz, nehogy elfogjanak! Ellenem tervelték a merényletet. A királynő hű szövetséges ellen. És éppen úgy a királynő ellen. Mint hogy közösek a céljaink, közösek az ellenségeink is. Mondd, Cetegus, kik a mi ellenségeink? Kegyes engedelmeddel erről négy szem közt szólnék. Mit várhatnánk egy rómaitól? Római volt a merénylő! Itt már nyugodtan beszélhetsz, Cetegus. A merényletet ellenem tervelték. Mert atyát kitüntetett barátságával. Justinianusnak is barátja volt. Csak szövetségese. A szövetség nem mindig barátság. Atyát szerette Rómát. És Rómát nem nehéz szeretni. Bizánc attól tart, hogy ebben is atyádat követed. Bizánc? Bizalmatlan, mert asszony vagy. Én jog szerinti király vagyok. És hogy asszony, az nem fontos. Hogy asszony vagy, az az erősséged. Ezzel Rómát már meghódítottad, és engem is. Igazad beszélsz. Rendelkezz velem akaratod szerint. Atyám legjobb barátai vannak körülöttem, mint amilyen te vagy, Cetegus. Kit gyanúsítsak árulással? Erre felej. Bizáncot, vagy a testvéremet? Matas Vinta hercegnőt nem lehet összeesküvéssel gyanúsítani. Összeesküvésnek nevezed? Bizánc királynőm, ízelgő szavai ellenére szívesebben látná testvéredet a trónon. Miért? Ellentétben veled ő túl gyenge. Vele bábuként játszhatna Bizánc. Tulajdon testvérem ellenemre cselekszik. A hercegnő csupán bábú, nem egyéb. Végre világosan látok mindent. Kinyitottad a szememet. Köszönöm neked, jó barát. A testvérem árul el engem. Nőlétedre rendkívül éles eszű vagy, királynőm. És cselekedni is lesz erőm, ha nem is hiszel benne. Parancsnok! Én vagyok szolgálatban, királynő. Hívd az őröket, kísérjenek el! Őrség! Ki az? A királynő beszélni akarok veled.
De én nem akarok beszélni veled. Parancsolom, nyiss ajtót! Ének óráján látogat meg a királynő. Minek köszönjem a megtiszteltetést? Börtönbe záratlak. Mi a bűnöm, felséges testvérem? Árulás. Súlyos vád, királynőm. Megbizonyosodtál róla, hogy áruló? Igazságtalan uralkodónak nem kell bizonyosság. A kijelentésed is felségsértés. Hercegnő, ilyen vád csak római agyban születhetett. Bízzuk a királynő bölcs ítéletére. Szavaid nem ingatnak meg, Vitigez. Tudom, mit beszélek, a hercegnő gyűlöl engem. Már gyermekkorunkban féltékenykedett rám, mert apám jobban szeretett engem, mint őt. Nem alaptalan a vád. Légy nagy lelkű, királynő. Akkor, ha Kyrenius herceg hitvese lesz. Inkább a halált választom. Más valakit szeret? Én utoljára figyelmeztetlek. Korábban is figyelmeztettél. Én megbocsátok neki. Maga felett ítélkezett azzal, amit ellenem tett. Arra kényszerítesz, hogy száműzzelek. Addig maradsz Borszén a szigetén, amíg meg nem hajolsz akaratom előtt. Vitigez, hajnalban vigyétek a hercegnőt a szigetre. Ne a királynőt vádold. Ez a rómaiak cselszörése. A királynő is megérti majd. Maradj egy ideig a szigeten. Aztán hitvese leszel annak, akit szeretsz. Hallgass tanácsomra, Matasvinta hercegnő. Vajon ő megvár engem? Ebben nem szabad kételkedned. Ha te jónak látod, legyen úgy. Szolgáid és őrzőid megkapták a parancsot, fenséges hercegnő. Ne próbálj nekik ellenkező utasítást adni. Mi a neved? Távoli országból jöttek, nem értik a szavaidat. Maga a királynő válogatta ki őket. Gyorsan, evezél, öreg! Bűzös ez a pocsolya! A halál leheletét érzed rajta, uram. Sokat beszélsz. Az élő Istenre esküszöm, ezért bűnhődni fog a felséges királynő. Hamarosan eljön az én órám is. És akkor fordul a kocka. Meggyőzően bizonyította a hűségedet, és bölcs tanáccsal segítettél minket. Tettekkel is akarok segíteni, királynő. Róma falai omladoznak. Engedd, hogy megtámasszam azokat. Ha Róma elesik, megrendül a birodalmad is. Ravenna a mi fővárosunk, nem Róma. Kérésed méltányolom. Légy prefektusa az örök városnak. A te feladatod megerősíteni a falait. Egyedül döntesz ilyen fontos ügyben? A koronatanács megkérdezése nélkül? Ha tanácstalan volnék, megkérdezném. Nekem kellett volna hozzátok fordulnom. Országotok javát szolgáljátok azzal, ha rám bízzátok ezt a tisztet, hiszen a koronatanács legfőbb kötelessége, hogy elővigyázatos legyen. Még egy kérés, királynő. Most már szükségem lesz testőrségre. Engedd, hogy felállítsam a pretóriumot. Testőrséget? Minek? Hiszen van góthelyőrség Rómában. És ha egyszer visszahívjátok? Erre nem kerülhet sor. Lázongás esetén sem? Tetebus szavai meggyőztek. Engedélyezzük a pretórium felállítását. Ez római parancsnokság alatt álló haderőt jelentene. Megértem és tisztelem aggályaitokat. Küldjetek megbízottat Rómába, aki ellenőrzi intézkedéseimet. Dácia hercege, vállald el a feladatot. Ott szolgálom királynőmet, ahol kívánja. Akár a csatamezőn, akár Róma utcáin. Vidám az élet, ami Rómánkban. És házam a te házad is, nemes hercegem. Köszönöm felséged kegyét. Áj! Nagy megtiszteltetés volt, hogy útitársad lehettem, Cetegus. A rómaiak megbecsülik a jó barátot, Furius.
Különösen, ha az a híres korzikai lovaslándzsásokat vezeti. A római íjászok jobbak? Ez a véleményed? Meggyőződtem róla. A lándzsa igen jó fegyver, de nem mindig talál célba. Nem úgy, mint a nyíllesző. Az még akkor is teli betalál, ha elvéti a célt. És egy közös titok, barátság és szövetség alapja lehet. Ajánd föl nekünk barátságodat, lándzsáshajdet és flottádat. És ha eljön a cselekvés ideje, ez mindkettőnk számára hasznos lesz. Ezt megígérhetem. Arvid, neked ajándékozom. Barátságom bizonyítéka. Szolgált Furius herceget oly hűséggel, mint engem. Köszönöm, római. Isten óvjon. Előre! Meg. Üdvözöllek, úrnőm! Kivel szolgálhatok? Milyen megtalálod Rómát? Kedvemre való. Ne feledd meg bízásodat. Ne félj. Nézd a művészi munkát, kegyes úrnőm! Kiváló bizánci remek mű! Nagyon szép! Kincset ér! Meneküljetek! Meneküljetek! Hogyan fejezhetném ki hálámat? Nekem elég egy mosolyod. Szerény vagy. Egy mosolynál többet érdemelsz. Úrnőm, nem esett bajod? Nem, Krító. Szerencsére nem. Köszönöm, úrnőm nevének. Ég áldjon, idegen. Tudd meg, hogy ki ez az ifjú. Parancsot szerint, úrnő. Gyere, barátom. Sokat kell még gyakorolni. Én is úgy hiszem. Kihetek a szememnek. Nemes Lorizmund a római góthelyőrség parancsnoka. Ismerem. Üdvözöllek benneteket. Nos, Attila, meghódítottad már a római nőket? Ha, jól értesült vagy. Te ellenőrzött hát a prefektus? Királynőm parancsára. Meggondolt, hogy túl fiatal erre a posztra. Sok csatában harcolt már vitézül. Igen, a könnyű lovasságnál. Gyerekjáték lándzsával. Ez a férfinak való fegyver. No, akkor védd magad. Ne becsüld alá a könnyű lovasságot.
És te, Totila, nem árt, ha óvakodsz Cetegusztól. Ismerem már, ravasz, mint a róka. A rómaiakkal eddig még nem volt sok bajunk. Teodorik idején nem, de most a trónon gyönge asszonyul. De a helyőrség parancsnoka ma is te vagy. Ez féken tartja őket. Hé, Plenis, te vénkerítő! Miféle nőszemét küldtél hozzám tegnap este, mi? Csúfot akarsz üzni belőlem? Nem láttam, vak vagyok, uram. Tán az ujjaidat is elvesztetted, nyavajás. Nem érezted, mekkora púp van a hátán? Az a háta volt, bocsáss meg. Jól megjártam. Hallottam az oroszlán históriáról. Mi történt Júliával? Ne aggódj, uram, nem esett baja. A fenevadot megölték. Nem tájékoztattak szolgáid? 100 halállal is szendeszállt volna. Beleszerettél, úr. Kislányom! Semmi bajom, atyám, ne aggódj miattam. Életveszélyben voltál. Jaj, atyám, egy ifjú megmentett a haláltól. Egy daliás szép ifjú, a haja arany, mint a napsugár. Félelem nem, csak mosoly volt az arcán. Én halálra vágtam a rémülettől, de ő csak mosolygott. Örülök, lányom, hogy a római ifjak nem csak bátrak, de jókedvűek. A megmentőm nem római. Csak nem gót? Nem tudom, atyám. Bizonyára nem az. Nem. Úgy látszik, az a vakmerő ifjú nem csak az oroszlánt győzte le. Ne szégyeníts meg. Ismered hősöd nevét? Nem. Kár. Szívesen mondanék hálás köszönetet szolgálataiért. Ó, igen, én is. Nos, egy időre felejtsd el lovagodat. Vendéget kell üdvözölnünk. Amalasvinta királynő római megbízottját. Nagyon sok múlik rajta. Igyekezzünk át mind a ketten a kedvébe járni. Értesz engem, Júlia? Igen, atyám. Dácia hercege e percben érkezett, uram. A kertben várakozik. Gyere utánam. Üdvözlégy, Totila herceg! Öröm számomra, hogy házamban köszönhetlek. Hamarabb vártunk. Köszönöm az üdvözlést. Királynőm megbízása késleltetett. Kérlek, bocsáss meg. Az erődítményeket ellenőriztem. Remélem, elégedett vagy a látottakkal. Úgy, mint gót, igen. De mint Róma barátja, nem. A falakat meg kell erősíteni. Építkezési terveink készen vannak, herceg. Ilyen hamar? Igen, már sok esztendő óta. Róma ugyancsak jó ideje tart a bizánci hataloméhségtől. Á, Júlia! A nemes Totila, Dácia hercege, felséges királynőnk megbízottja, leányom Júlia, szívem egyik fele az övé, a másik Rómáé. Idáig azt hittem, nincs a földön varázslatosabb, mint Róma. Látom, tévedtem. Kissé zavarta, leányom herceg, nem járatos még a bókok fogadásában. Ilyen szavakat csak is szívéből mond az ember. Meggyőződésem, herceg. Légy gyakran vendégünk, nemes herceg. Szeretnék sokat hallani népedről. Azt beszélik, hogy Amalasvinta királynő nagyon szép. Először életemben hűtlen leszek királynőmhöz. Róma prefektusának leánya sokkal szebb. Hűtlenségedet jelenteni fogom a királynőnek, ne is próbálj lebeszélni. Ennek érdekében leggyorsabb lovamat bocsátom rendelkezésedre. Az imént azt mondtad, készen vannak az építkezési tervek. Ha jóvá hagytam, azokat kezdődhet a munka. Elküldöm hozzád, hogy tanulmányozz. Ne feledd, Totila. A prefektus házának kapuja mindig nyitva Róma barátai előtt. Szívesen látott vendég leszel. Mint a gótok királynőjét, hűséggel szolgállak téged is. A terveken nem kell változtatnunk, rendben vannak. Herceg! Júlia, született diplomata vagy, remekül színleltél. Róma leánya vagyok, és a tied is, atyám. Uram, az ifjú, aki leányod életét megmentette, Dácia hercege. Tehát Totila? Igen. Igen, uram. Lányom ügyesen titkolta. Tényleg született diplomata. Az ilyen gyerek Isten ajándéka. Bizony nagy kincs. Hasznosítjuk. Tartsd a szemedet a lányomon, Sifax. Úrnőmet veszély fenyegeti? Az óvatosság sosem árt. Barátaim, fontos beszélnivalóink vannak. Lehegyék, Kiskó! Erősebben is! Ne sajnáld a haladat! Láttam a falakon a munkálatokat. Túl gyorsan haladnak, gyanúsan gyorsan.
és elképesztő, hogy mennyi gyakorlatoznak. Úgy látszik, a prefektus testőrségéből lassan magánhadsereg alakul. Kifürkészted már, milyen erősek a pretoriánusok? A királynő 400 főből álló csapatot engedélyezett. De Cetegus mindig újabbakkal bővíti, már is több ezren vannak. Totila tud róla? Totila? Ő elvesztette szívét és fejét. Minden a legnagyobb rendben van, barátaim. Elkezdtük a védőfalak megerősítését. Ennek leple alatt megvalósíthatjuk másik tervünket. A föld alatti véderőmű építését, melyről a gótok semmit se tudnak. Déja gróf és Torizmund herceg folyton az építkezések körül ólálkodik. Talán gyanút fogtak. És a királynő megbizotja? A nemes Totila herceg lányomnak teszi a szépet. Ezek az ostoba barbárok nem méltóak a rómaiak barátságára. Sem barátságunkra, sem hűségünkre. Ezért holnap vadászatot rendezünk gót barátainknak. Kitűnő ötlet. A lányomat és Dácia hercegét. Keresd meg őket, Szifax. Mi itt várunk. Siess. Parancsodra. Gyertek ide, barátaim. Pihenjünk. A derék Szifax mindig aggódik értem, atyám leghűségesebb szolgája, és az enyém is. Én, Julia, erre nem tartok igényt. Mióta ismerjük egymást? Csak akkor számolom az órákat, amikor nem vagyunk együtt. Én ugyanezt teszem, Totila. Sokáig tarthat a boldogságunk. Addig, amíg hiszünk benne. És ha egyikünk csalódik a másikban... Ez nem történhet meg. Akkor örökké fog tartani? Uh-huh. Nos, hol vannak? Az erdőben nem nehéz elrejtőzni, uram. Majd én megkeresem őket. Lóra barátaim! Tudod, mi a neve ennek a bornak? Fogalmam sincs. Elneveztem Totilának. Érzed a szívem dobogását? A neved ritmusára dobban. Akár egy varázslat. Totila, Totila. Hallgass csak, még a madarak is a te kedves nevedet dalolják, Totila. Hallod te is? Totila. Totila! Júlia! Ide jönnek és megtörik a varást. Hiába való igyekezet. Kettőnk boldogságát senki sem zavarhatja meg. Júlia, ne rejtsük el senki elől. Hadd tudja meg mindenki, hogy szeretlek. Ne feledd, hogy római lány vagyok. Sajnos népeink még mindig bizalmatlanok egymáshoz. Nem akarom, hogy ez megrontsa szerelmünket. Mit akarsz hát? Tartsuk titokban egyenlőre. Júlia! Nagyon hiányoltunk, nemes herceg. Amint látom, nem ejtettél vadat. Pedig van az erdőben. Az én bűnöm, atyám. A herceg tudja, mennyire kedvelem az állatokat. Hogy lett volna képes az én jelenlétemben gyilkolni.
Hálásan köszönöm, hercegem. Lányomat megkímélted a szörnyű látványtól, bölcs tapintatra val, és nemes lélekre. Uram, a te lányod mosolya többet ér nekem, 1000 vadászsákmánynál. Vagy pedig Ravenna küldötte, elfelejtette, hogyan kell láncsát hajítani. Rómaiban sem ismerek külön blánzsahajítót. Boldogok lehetünk, barátaim, hogy ilyen szövetségesünk van. A vadászatnak vége, a kürt jele, indulás! Torizmund! Mi baj? A testőrség növekedése aggaszt bennünket. Fegyvereket csempésznek Rómába, erődítményt építenek. Tudom, de bízom Cetegusban. Mindnyájunk biztonságára erősíti Rómát. Elvakultabb vagy, Totila, mint hittem. Áruló lányába szerettél bele, és feledet, hogy ő az apja lány. Hallgass! Azért sértegetlek, hogy ráeszméljétek, bót vagy! Mindkettőnkhöz méltatlan ez a csatározás. Mit tartogatsz még számomra, Torizmund? Nem az igazi királynő ül a trónon. Cetegus kívánságára mindent megtesz, pedig birodalmunk romlására tör. Az a célja, hogy Róma igájába hajtson. Minden szabad árulás. Nem árulás. Vészharang nemes herceg. Birodalmunk érdekében cselekednünk kell. Ilyen döntést csak a koronatanács hozhat. Vagy már határoztak nélkülem? Te gót vagy, Totila. Szívvel, lélekkel. A koronatanács Vitiges udvarházában hoz majd végleges döntést. Trónutódot akar választani? Matasvinta lesz a királynőnk. Amalasvinta sohasem fog lemondani a trónról. Olyan erős párthívei vannak, mint Guntaris herceg, és ez háborút jelent. Végzetes testvérháború. Birodalmunk számára az a végzetes, ha egy rómainak önállóságot adunk. Ma önállóságot, holnap már hatalmat is. Lóra ülsz virkadatkor. Így szól a parancs. Hűségesküdtettem a királynőnek. Nem a királynőnek. Népünknek. Mi a gótok népének, a gót királyságnak tettünk hűségesküdt. Megismerted a hangjukat, Plénisz? Igen, uram, az egyikét. A gótok parancsnokájét. És jó párszor a nevén szólított a másik férfiút, mégpedig Totilának. Totila? Igen, az. Jó. Ennyi elég, Plénisz. De, uram... Syphax megfizet szolgálatodért. Köszönöm, uram. Köszönöm. Syphax! Uram! 25 vakmerő lovasra van szükségem. Nyergelj, gyors lovakat, készíts fegyvereket. Éjszaka indulunk. Mielőtt összeül a tanács, Ravennába kell érnem. Én teszem Matasvintát a gótok királynőjévé. Ha a koronatanács nem ismeri el és letaszítaná a trónról, Róma kötelessége, hogy mégis trónra segítse őt. Jól meggondoltad? Amalasvinta királynő kedvünkre uralkodott. Matasvinta még jobb lesz Rómának. Egyszerre két dolgot valósítok meg. Királykoronázást és új koronatanácsot. Terve észszerűnek látszik. Sikerrel fog járni. Igen. Miért kell elmenned? Parancsot kaptam. Birkadatkor indulok. És mikor térsz vissza? Mikor látlak újra? Hamarosan. Atyám az oka gyors távozásodnak? Kérlek, ne faggass. Úgy sem beszélhetek róla. De miért nem? Úgy aggódom miattad. Azt mondtad, szeretsz. Nagyon szeretlek. Nem tudok nélküled élni. Alszik a lányom? Nem, uram, a kertben sétál. Ilyenkor? Ilyen későn? Meleg az éjszaka, uram. Behívom. Hagyd, majd én magam. Júlia! Júlia!
Ne félj, nem felejtlek el. Engedd meg, hogy beszéljek apáddal. Ne! Ne kérlek, ne most. Majd beszélsz vele, ha visszatértél. Eredj most, szerelmem. Isten vezéreljen vissza hozzám. Atyám, szólítottál? Igen. Kivel sétáltál a kertben? Totilával? Igen, pirkadatkor elhagyja a várost. Azt mondta nekem, hogy szeret, és hogy várjak rá, arra kért. Aha. Vidigen! Az Alvin! Gyertek, az étel az asztalomban! Jó, megyünk! Gyere, fiam! Mutasd, hogy most akarod a fel! De mennyire? Akarom fél kézzel a hónom alá csaplak. Tegyél le, engedj! Én már nem vagyok gyerek, hallod? Hallod, tegyél le! Anyám kinevet. Na, elég izmos akarom. Menj, fiam, tölts apádnak egy kupaból. De a jobbikból. Olyan gyorsan nő ez a gyerek, mintha húzná valaki. Egy esztendeje nem voltál itthon. Hiányoztál a Talvintnak. Csak a Talvintnak. A legközelebb Ravennába megyek, magammal viszlek mindkettőtöket. Az udvar sohasem fogja megbocsátani neked, hogy parasztlányt vettél feleségül. Az asszonyom vagy. Sohasem tagadlak meg. Tudom, kedvesem. Lovasok jönnek, ismerősök. Hildebrand. Téja. Aligen. Nem tudom elképzelni, mit keresnek itt. Nagyon kérlek, Vitigez. Ne engedd, hogy megint elvigyenek magukkal. Milyen hírt hoztatok? Üdvözöllek, barátaim! Üdvözöllek! Üdvözöllek, egy Vitigez! Üdvözöllek téged és házad népét! Fontos ügyben kell tanácskoznunk. Látom az arcodon, uram, hogy nem jó hírt hoztatok. Újra elviszitek tőlem az uramat? Nem szívesen, a körülmények kényszerítenek. Készíts vendégeinknek ennivalót, Ragundis. Még egy vendég közeledik. Úgy látom, Totila herceg. Üdvözöllek, Totila, már vártunk. Legyetek üdvözölve! Torizmund herceg felnyitotta a szememet. Nem az igazi királynő ül a trónon, súlyos tévedésünket helyre kell hoznunk. Matasvinta legyen a királynő. Megállni! Rejtőzzetek el a fák közé! A koronatanács tagjai erre jönnek majd. Támadjatok rájuk! Én Ravennával lovagolok. Indulás! Vitigus, hogy kerülsz Ravennába? És bejelentés nélkül jött a hálótermenbe? Nincs kint senki, aki bejelenthetett volna. Hol a kamarás? Elment. Hildebrand, Téja, Aligen? Ők is, úrnőm. Hova? Vitigez udvarházába, ahol Totilával találkoznak. A koronatanács Vitigez házában ülésezik? Testvéredet akarják megkoronázni. Tehát ellene fordultak. És mindannyian? Mi majd feltartóztatjuk őket. Néhány emberem a város előtt várakozik rájuk. Megtámadják a koronatanács tagjait? Árulásukért halállal kell bűnhődniük. De hát ez, hiszen ez gyilkosság lenne. Nemes cél érdekében, királynőm. Az életed megóvásáért. A trónod megmentéséért. Tedd, amit jónak lesz, Tetekosz. Csak a királynő parancsára. Határoz nélkülem. Akkor a királynő velünk jön. Rómaiakkal? Mint hogy gót testőreid elhagytak. Vagy talán egymagad kívánsz itt maradni?
magaddal, apám! Te itthon maradsz és vigyázol anyádra. Ég áldjon, fiam. Ég veled, Raudundis. Bánkódol, királynő. Szégyenkezem a szökésem miatt. Szükség kényszerített minket erre. Okunk van rá, hogy óvatosak legyünk. A víz melletti ösvényen kell jönniük. A legalkalmasabb hely a rajtaütésre. Inkább visszafordulok. Most már késő. Ott jönnek, nézd! Rajta! Egy hely maradt a számodra. Bolséna szigete. Matasvintától kérjek menedéket. Ne tarts tőle. Csak a királynőt gyűlölte. A testvér soha. A húgom kegyétől függjön az életem? Nem tehetsz mást. Syphax lesz a kísérő. És te? Én előre meg beszélek a húgoddal. Várj itt a parton. Ne feledd, az életedről van szó. Tetegusz, a királynő hűséges barátja. Mi vezetett hozzám? A koronatanács úgy döntött, hogy te vagy a jogszerinti trónörökös. A trombitorló többé nem uralkodik. Túl gyorsan fordultál az én oldalamra. Én mindig egyetlen oldalon állok. Teljes szívvel Rómát szolgálom. És hűséggel a gótok királynőjét. Jól emlékszem, gyermekkorod idejére naphozhat kedvenc afrikai pónidon lovagoltál. Egyszer rád mutatva így szólt apád hozzám. Nézd Matasvintát, a gótok jövendő királynőjét. Ígérd meg, hogy oltalmazod őt, barátom. És mégis a testvéremre hagyta a trónt. Tévedsz, Matasvinta. Atyát halála előtt már alig látott. Nem tudta, milyen okmányt ír alá. Nem tudta, kire hagyja a királyi trónt? Így történt. Te vagy a jogszerinti királynő. És én vagyok az első, aki néked hűséget esküszik. Fogadd el ezt a gyűrűt. Bármikor bajba kerülsz, ezzel jelezd nekem. Hogyan tudod bizonyítani, hogy hihetek neked? Magammal hoztam a szigetre a királynőt. Amalasvintát? Meg kell bocsátanod neki. Különben szövetkezik Kuntarissa. Hol van most? Ott maradt a parton, és várja kegyes döntésedet. Az hozta ide, ami engem. Hűséget esküdni a jövendő királynőnek. Hívd ide. Jó hírt hozol. Testvéred vár téged. Nem mondod semmi mást. Keresztényi szeretetet érez irántad, és tárt karokkal fogad. Nem jössz veled, Zetekos? Küldetésem véget ért. Te a testvéredhez mégy, én pedig indulok Rómába.
Cifax, Rómába megyünk. Állj fel, testvérem. Hadd öleljelek meg, Amalasvinta. Ne aggódj, nincs harag szívemben. Eltemetjük a régi gyűlölködést. Kérlek, Aszfa, a királynő fáradt. Készíts fürdőt számára. Köszönöm, ugom. Szívemből köszönöm. Senki sem fog segíteni rajtad. Cetebus útban van Róma felé. Én sohasem akartam megölni, bennem nem volt gyilkos szándék. Ne könyörög, nem irgalmazok, olyan régen várom ezt a napot. De ugyanezt tetted volna velem, ha nem lettél volna gyáva. De ölj meg, te gyilkos! Imádkozz bűnöd bocsánatáért. A te lelked üdvéért, őszinte örömmel. Szegény testvérem, akkor kellett örökre távoznod, amikor egymásra találtunk. Amint Ravennába érünk, testvérem örökébe lépek. A koronatanács hírül fogja adni, hogy a gótok jogszerinti királynője én vagyok. Osztom véleményeteket, de semmit sem tudunk bizonyítani. Amalasvinta már halott. Mi csak a tróntól akartuk megfosztani. Asszony, soha ne viseljen koronát. Amalasvintát csak a koronatanács mondathatná le. Akkor pedig Guntharis herceget hívná segítségül, aki saját céljainak eszközévé tenné őt. Teodoriknak egyetlen méltó utóda, barátaim. Hildebrand. Á, túl koros vagyok. Akkor hát legyen Totila. Á, nem. Túl fiatal vagyok. Akad köztünk olyan férfi, aki se nem öreg, se nem fiatal. Akiben megbízunk. Aki vértestvérünk. Válasszuk meg Vitigest. Nem. Nem vagyok rá méltó. A koronatanács döntött.
Gróf Vitigesz, nem ellenkezhetsz. Te leszel a király. Sokáig éljen Vitigesz, a gótok királya. Sokáig éljen Vitigesz, a gótok királya. Valahogy oda kell érnünk, Orne. Nincs erőm, elvérzek. Neked kell tovább vinned Matas Vinta üzenetét. Tudod, hogy mit? A koronatanács elárulta Matas Vinta királynőt. Igen. Vitigeszt választotta királyá. Matas Vinta segítségül hívja a szövetségeseit. Menj gyorsan, és ne felejtsd el, az üzenetet csak Guntharisnak adhatod át. Vitigesz udvarháza, azt is felégetni, a fiát hozzátok el Duskét! Adalvin! Adalvin! Merre vagy, fiam? Adalvin! Felséges császárnő, látogatód jött Rómából. Cetegusz? Igen. Tégy néhány pillanatszert a kemőcsbe. Tégy be! Ez alkalommal gyorsan visszatértél, Cetegusz. Vágyam hajtott, hogy hamarabb lássalak. Azért kedvellek, kitűnő barátom, mert olyan kiválóan tudsz hazudni. Egyre szebb vagy, úrnő. A gótok dolgairól kívánsz velem beszélni, igaz? Guntharis fellázadt Vitigesz király ellen. Ó, te bölcs római! Úgy érzed, eljött az alkalmas pillanat. Ha veled vagyok, mindig itt a pillanat. Azt akarod, hogy hadsereget küldjünk Itáliába? A politika csupán másodrendű kérdés. Sorrendben talán igen, de nem jelentőségében. Teodóra. Nem akarlak tovább kínpadra vonni. Az itáliai hadjárat elintézett ügy. Ám a parancsnok nem a te Narcissus barátod, hanem az én barátom Belizár. Te minden barátságot megjutalmazol, kivéve az enyémet, császárnő. Belizár helyzete előnyösebb a tiédnél. Ő mindig itt van. Hadsereget fogunk Itáliába küldeni. A seregparancsnok a Belizár hadvezér, az én kifejezett kívánságomra. A felséges császár még kiváló érzékkel választja ki a legmegfelelőbb férfit. Úgy is mondhatnám, beleszületett képesség ez. Hálás publikum vagy, jól mulatsz a szavaimat. Szeretetre méltott császári barátnőd akaratlanul is kedvemre cselekedett, mert meg kell vallanom, én nem kívántam ezt a kinevezést. Azt akarod, hogy ezt el is higgyem? Hát nem bölcsebb a kezdet nehézségeit átengedni Belizárnak? Ő a legyőzhetetlen hadvezér, a nagy hódító. Ennyi magabiztossággal úgy is megbukik, ez világos. És akkor jön majd Narcissus, aki túltesz minden hadvezéren, aki mindig ura a helyzetnek, és éppen ezért beírja nevét a történelembe. Micsoda illat. Kedvenc ételeim egyike. Tudnod kell, hogy szívem a római világirodalomért dobog, de a gyomrom... életem végéig örmény. Egy asszony. Mit óhaj? Nem tudom, felség. Kint vár a sátor előtt. Kísérd a szolgálat erőtisztez. Ezt adta neked. Küld be gyorsan. Parancsod. Mit igaz? Szerelmem. Már azt hittem, sose látlak viszont. Adalvint. Adalvint.
Mi van a Talvinta? Mi történt vele? Gontáris herceg felégette a házunkat, és a Talvint eltűnt. Nyugodj meg, kedves, él a fiunk. Bizonyára magukkal vitték túszként. Guntaris kemény katona, de egy gyermeket sohasem bántana. Ó, bár az Úristen is úgy akarná. Bízd az Úristenben, kedves. Szerelmem, el kell, hogy küldjelek téged. A csatatér nem asszonyoknak való hely. Ez Matasz Vintára nem érvényes, ő elkísérhette Guntariszt. Ő királynő szeretne lenni. De neked ezért nem kell küzdened, Raudgundis. Úgyis a királynőm vagy. Ne várjunk tovább, támadjunk. Egyetlen rövid csatában legyőzzük Vitigest. Nem vagyok bizonyos benne. Jól ismerem gyermekkorom óta. Vakmerő, bátor katona. Le akarom őt győzni, de életben kell maradnia. Tán ő lesz a legjobb hadvezérem. Küldj neki üzenetet, találkozni szeretnék vele a csata előtt. Még úgy váltunk el, mint jó barátok, Vidiget. E percben is az vagyok, Matasz Vinta. De nem a királynő hűséges szolgája. A sors akaratából én vagyok a gótok királya. Irányítani fogjuk a sors akaratát. Tedd le a fegyvert, jó Vidiget, és együtt fogunk uralkodni. A királyi hatalom nem osztható meg. De igen, ha asszonyoddá teszel. Te egykor arra biztattál, hogy annak a hitvese legyek, akit szeretek. Én méltatlan vagyok. Csak ennyi a válaszod? Mint férfi, nyomban tudnék válaszolni. Ám a király sorsáról a koronatanács határoz. A koronatanács a békét választja. Meg kell tudnia, hogy már van asszonyom. Jól meggondoltad, Vitigest. Vonakodásod egyenlő lesz a háborúval. Akkor elkerülhetetlen a háború. Nem. A testvérháborút választod. Én miattam, Vitigest, ne ömöljön egy csepp vér sem. Nem bírnék élni ezzel a tudattal. Szabaddá teszlek, Vitigest. Azt tanácsolod, vegyem nőül. Igen, ha én maradok az egyetlen asszony, akit szeret. Még élek. Te vagy az egyetlen asszony. Nem bírom megtenni. Beszélj, mi történt? Belizár partra szállt Itáliában. Bizánc és Róma tehát összefogtak. Cetegus elérte célját. Mindig igyekezett minket szétválasztani. Sohasem fog sikerülni. Egy akaraton kell, hogy legyünk. Máskülönben elvesztünk. Te tartasz össze bennünket, Vitigest, csak te. Nagyon kérlek, hallgass rájuk, és velem ne törődj. Szabad vagy, de én mindig a te asszonyod maradok. Kezdett, három hajót vesztettünk. Harcosaink javarésze legyengült. Nézd, hogy bátszorodnak. Ezek katonák volnának. Hadvezér, elsüllyedt hajóink egyikén 5000 harcos élelme veszett oda. Hát raboljatok élelmet Itáliából. Ezeknek van bőven szerezetek tőle. De hadvezér! Ez parancs! Úgy lesz. Ut quiesos gestamperen sind amati per Iosef tute celestis defensionis et proficiat ilis ad vitam aeternam per Christum Dominum nostrum. Amen. Ego auctoritate ecclesiae matrimonium per vos contractum confirmo et benedico in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Kitől akarod megvédelmezni magad? Remélem, nem én tőlem. Kezdődik a harc Rómáért. Ezt elfelejtetted? Cetegus Bizánccal szövetkezett, és tervének megnyerte Belizárt. Oly sok eszteddeje várom ezt az éjszakát, amióta ráeszméltem, hogy szeretlek, Vitigesz. Matas Vinta, én nem szerelemből léptem házasságra veled. Felajánlom a barátságomat. A szerelmedre nem vagyok méltó. Többet kívánok tőled, mint barátságot. Tegyél az asszonyod, Dávid Igesz. Nekem már van asszonyom. És van egy fiam. El kellett hagynom őket, hogy a gót birodalmat megmentsem a veszélytől. Te hamisan esküdtél, mindenki előtt megaláztál. Nem aláztalak meg. Királynő vagy, osztozol hatalmamban. De Raudundis örökké asszonyom marad. Nem hagyhatsz itt. Nem volt még elég. Nevetségesé akarsz tenni a szolgák előtt. Jól van, reggelig itt maradok. De odakint alszom majd a csarnokban. Királynő! Te sírsz? Legszívesebben megölném. Mi történt, királynő? Esküszöm, ezt megbosszulom. E pillanattól kezdve ezért fogok élni. Ismerek valakit, aki segít nekem. Minden rendben? Mindenki a helyén van? A parancsod szerint. A gót helyőrséget megsemmisítjük, mielőtt ideér Belizár. Köszönöm, barátaim. Árulásodért az életeddel fizetsz. Torizmund herceg, távozhatsz. Szabadon bocsátalak. Lovagolj Vitigeshez, és vidd hírül, hogy Róma újra a miénk. Kérdés, hogy meddig, Cetegus? Ha nem éreznéd hátad mögött a bizánci segítséget, nem lennél ilyen vakmerő. Narses kicsavar és eldob, mint egy citromot.
légy Róma kapuja előtt. Császárom szíves üdvözletét hozom. Megszabadítjuk Rómát a gótoktól. Hálásan köszönöm, barátom. De Róma már szabad. A gót helyőrséget seregem szétverte és lefegyverezte. Úgy értsem, hogy a testőrséget? Nem, uram, a hadseregem, amely tekintélyes erőt képvisel, és lehetővé teszi, hogy teljes erőddel Vitigesz ellen harcolj. Csapataimnak pihenőre van szüksége. Róma biztosítson nekik szállást és ellátást. Szívesen látjuk csapataidat, barátom. A feltételeim alapján... Feltételt szabsz? A császár hadvezérének? Szövetségesek vagyunk. És tudod, ez mit jelent? Mindkét fél egyenlő jogokkal rendelkezik. Mondd a feltételeket. Az én katonáim parancsolnak Rómában. Ők őrzik a fellegvárat, a kapitóliumot, Hadrianus sírboltját, a sáncokat, bástyákat, kapukat, a város összes védőműveit. Ez árulás, Cetegusz. Csupán elővigyázatosság. Gyanítom én, hogy ki akarsz játszani engem. És ebben Narcissus volt a tanácsadód. Az óriási rómainak háta mögött egy nyomorék tarpeál. Aki azonban óriási árnyékot vett, Belizár. De a győzelemmel Narcissus céljait szolgálom. Tévedsz, barátom, itt csak egyetlen győző lesz. Mégpedig Róma. Róma? Akkor hát egyedül vívom meg a csatát, és megverem őket, míg te az erődben lapulsz. Aztán én szabok feltételeket. Kívánok neked sok szerencsét. Vasatban másképp nem lesz erőnk harcolni. Belizár serege fáradt, ezt ki kell használnunk. Viharban keltek át a tengeren. Katonái betegek kimerültek. Egyetlen napot sem pihentek. Ezért kell most rajtuk ütnünk. Utána! A gótok Rómához közelednek, és neked minden gondolatot, Totila. Felejtsd el őt. Lehetetlen, kívánsz. El kell felejtened. Totila vakmerő harcos. A legbátrabbak esnek el legelőször. Őt megóvja az Isten. Imádkozom érte éjjel-nappal. Inkább Rómáért imádkozz. Arra nagyobb szükségünk van. Belizár csodálkozik majd. Nézd a soraikat. Úgy állnak fel, mint a rómaiak. Ha szemből várják a támadást, akkor tévednek. A királynő számára túl veszélyes ez a hely. Igazad van, helyezd biztonságba. Arahát, vidd a királynőt biztonságos helyre. Katonák! Vigyázz! Katonák! Én veletek derék férfiak még sohasem vesztettem csatást. És ezt a harcot is győzelemre fogjuk vinni. Igazi katona számára csupán egyetlen bal szerencse létezik. Ha nem győzi le az ellent, mi bátorságban és fegyverzetben is felülmúljuk ellenfeleinket. Ha engedelmeskedtek tisztjeiteknek, a vereség elképzelhetetlen. Harcra fel! Milyen a győzelem? És aztán te jössz, Tetegusz.
aki hadvezérnek képzeli magát. Belesétált a csapdába. Bajzsal, fedezd magad! Üdvözölve Róma falai között. Itt biztonságban vagy. Most leszállok. Árult, hadvezér! Szívből gyászolunk, Belizár, megbosszuljuk halálodat. Barátunk és fegyvertársunk Róma védelmében az életét áldozta. Szent kötelességünk, hogy folytassuk harcunkat,
és megőrizzük emlékét. Bizánc katonái! Kétszerezzétek meg erőtöket! Kövessétek parancsaimat! Én bosszút állok a benneteket ért gyalázatért! Engedelmeskedjetek nekem, és elűzzük az ellenséget Róma kapuj elől! Akartok-e követni? Következnek a nehéz idők. A harc Rómáért.